Az év egyik legnagyobb egészség- és mozgásfesztiválján vagyunk, ez a Fit Balance Életmód és Fitness Expo itt a Millenáris Parkban. Step softly on the ground of which you walk upon. Sing your song carefully. Get back or don't you make me hide and run from those simple demands of me. Ebben a pillanatban lett vége a capoeira aerobiknak. Szia Balázs! Hogyan sikerült, mit gondolsz, mennyire tudtad megmozgatni itt az embereket? Hát amit látjátok, rajta voltam a dolgon. Én azt gondolom, hogy nagyon sokan itt voltak, főleg azért is egy kicsit nehéz feladatom volt, mert az én órám volt a legelső, és azt gondolom, hogy mindig ez a legnehezebb, amikor reggel az embereket ugye be kell melegíteni, azon kívül egy nagyon kemény óra az enyém, de ez a capoeira aerobik. Ezért azért oda kell figyelni nagyon, hogy alaposan be legyenek melegítve, és mindezt az 50 percben bele kellett sűrítenem, hát megtettem, ami tőlem tellett, és amit láttátok, itt vannak a capoeira edzőim, és akik nagyon sokat segítettek nekem. Mint első óratartó nagyon beváltál itt a Fit Balance-on. Látszik, hogy most is gyakorlatilag tömegeket mozgattál meg, szerinted mi a sikered titka, van ilyen? Én azt tudom erre mondani, hogy lehet, hogy az a 12 év, amit eltöltöttem ebben a szakmámban, és illetve az, hogy nagyon szeretem a vendégeket, és nagyon szeretem, akik hozzám járnak, és azt gondolom, hogy ennek ez a gyümölcse, hogy közösen együtt tornázunk, és én próbálom mindig úgy előadni magát ezt a színpadi showt is, hogy ne csak én legyek kiemelve, hanem az egész közeg, mind aki a színpadon van, mind aki pedig lent is, mert azt gondolom, hogy egységben az erő. Itt vagyunk a Fit Balance millenáris fogadó épületében, amely most spinning teremmé alakult. Timi, téged kérdezlek arról, hogy mennyiben különbözik egy fitness teremben tartott óra, meg egy ilyen nagy rendezvényen, amikor rengeteg kerékpár van itt, meg rengeteg izzadságcsepp. Azt gondolom, hogy egészen más közeg látogatja például tehát a spinning órákat, vagy ahogy mondanál, a csoportos órákat, mint a fitness terembe járó emberek. Azt hiszem, valakinek szüksége van arra, hogy legyen egy kis motiváció, legyen ott egy ember, aki irányítja őt, legyen egy csoportszellem, ami viszi őt. Tehát ez, azt gondolom, ez inkább embertípus függő, hogy ki szereti a csoport. Valaki nem szeret csoportos edzésekre járni, mert pontosan ezek a dolgok frusztrálják, vagy éppenséggel jobban szeret elmérni saját mozdulataiban, vagy saját magával foglalkozni jó értelemben, mint az, hogy most egy csoport szellemét átvéve és vinni a lendületőt, vagy egészen más mozgástípusok is vannak, azt gondolom, egy fitness teremben, akik egyedül járnak le erősíteni, vagy esetleg kardiógépekre. Mondjuk a kardiógépek és mondjuk egy aerobik vagy spinning órában azért van hasonlóság, nyilvánvaló, hiszen a spinning is kardióedzés, de mégis ő valószínűleg mondom, embertípus függő, hogy ki hogy szeret járni. Hogyan állítottad össze a mai órát, amit itt tartottál az előzőekben? Hát nyilvánvaló, hogy nem új zenéket használok egy rendezvényre, hanem már azért a megszokott használt zenéimet alkalmazom. Ez nagyon függ attól, hogy éppensége hányadik órát tartja az ember most egy ilyen 6 órás rendezvényen. Nem az a cél, hogy az első órán véget is érjen valakinek számára a rendezvény, amit 6 órára tervezett, hanem inkább az, hogy lendületbe hozza. Mivel elég sokféle ember van itt, aki esetleg csak most próbálta ki a spinninget, vagy most vágott bele pár hónappal ezelőtt, nem biztos, hogy 6 órát vállalt itt. Hogy az is megtalálja a célját, nyilvánvaló úgy kommunikálja az ember, az oktató az órát, hogy belőle is kihozza azt, amit ezen az órán el szeretne érni az a vendég. Itt vagyunk a Fit Balance őszi rendezvényének, tehát a Fit Balance millenárisnak a D-csarnokában, és a háttérben az EV Fitness iskolának a standját láthatjuk, ugye jól mondom? Igen, a standnak egy részét láthatjátok. A jelen pillanatban a funkcionális tréning legmodernebb felfogását mutatják be az oktatóink. Ugye amikor egy állvány körül csoportosulnak a különböző funkcionális eszközök, megint csak próbáltuk összeválogatni azt, amit ma a világban leginkább elismernek, leginkább használnak. Ilyen például a Viper, vagy a G-Plex és egyéb más eszközöket is láthattok. És egyébként mi található még a standotokon? Itt a standon ki lehet próbálni a Sperobergert és a Flowint is. Ezek is nagyon, nagyon modern, nagyon hasznos edzésmódszerek, leginkább a funkcionális tréning témakörében. Hey, hell, I pay the price. All I want is to be loved.
itt vagyunk a nagy teremben, ahol most ért véget Tatarek Rezsőnek az órája. Milyen órát tartottál? Hát ez inkább egy ilyen crossfit jellegű edzés volt, egy ilyen 40-20 tabatába dolgoztunk. 40-20 tabatába dolgoztunk, 40 másodperc munka, 20 másodperc munka. Elvileg pihenőnek kellett volna lennie. És hogy veszed észre, mennyire díjazták? Hát ennyi embert még nem láttam ebbe a terembe. Ezzel teljes mértékben egyetértünk. Mi volt a sikered titka, mit gondolsz? Hogy 51 éves vagyok, és még tudok menni. Meg hogy nagyon hülye tudok lenni egyébként, de... Számít az, hogy egy oktató megőrüljön a színpadon? Láttam a zumbásokat, nagyon komoly volt. Úgy élvezték, mint még semmit. Azt gondolom, hogy ha egy ember élvezi, amit csinál, és jutalomjátéknak kapja. Tehát ha nem azért, mert jár neki, hanem mert megdolgozik érte, akkor fönt elkezd élvezni, hogy neki dolgoznak, átvarázsolódik az egész lénye, elkezd lüktetni, dinamika kisugárzik, és ha ő élvezi, élvezi mindenki. Milyen érzés ilyen nagy tömeget megmozgatni? Fergeteges érzés. Ezért élünk, ezt szeretem, ez sem 20 éve, pedig a 16 éve. Az, hogy ott van 3-4 ezer ember, őrület, azt bántam, hogy ez a csarnok ki van nőve. Tehát ez nagyon ki van nőve, dupla egy ember is eljött volna, és minden nap sportöröm lett volna. Bízom benne, hogy jövőre találkozunk majd a Budapest Sportarénában, és akkor ez megoldható lesz, nem? Hát reméljük jövőre mindenképpen az őszi Fit Balance is megoldott téma lesz. Milyen újdonságotok van a táplálkozási részen? Mit tudtok erről mesélni? Kapít sört. Ugye itt van az alacsony szénhidráttartalmú sör, amit nyugodtan lehet... Nem alacsony, mentes. Sör. Aztán vannak nagyon finom csokoládék, amik cukormentesek. És hát rengeteg sok új olyan péksütemény, amiben több a töltelék, mint amennyi a tészta. Ez az újdonságunk most. Hát, az a lényeg, hogy a töltelék az 60%-ra fölvittük, a tészta az 40%, az is szénhidrát szegény, és most debütálunk a 20-szor kevesebb szénhidrát tartalmú kenyérrel, a 3,5 g-os szénhidrát kenyérrel. Úgyhogy lesznek újdonságok. Van velem Debreceni Zita, téged is megtaláltunk itt a tömegben. Hogyan kapcsolódsz te az egészséghez? Hallottam én rólad, hogy mostanában elég keményen edzel. Igen, sziasztok! Igen, nagyon odafigyelek egyébként mindig. Próbálok odafigyelni arra, hogy egészségesen táplálkozzam. Persze nem mindig sikerül, tehát azért nem akarok mártír lenni, hogy csak ezt teszem és csak így. És tehát én is azért elcsábulok, én is nagyon szeretem az édességet. Mondjuk hát csak annyira édes, hogy nem vagyok, de ilyen csokoládéknak. Kedvencem a gumicukor, tehát azért így ezeken nagyon-nagyon ritkán el tudok csábulni, de most kitűztem magamnak egy 3 hetes időpontot, amikor tényleg odafigyelek, tehát tényleg, és most is, ahogy megláttam a rendezvényen, csak grill csirke és rizs, otthon lecseréltem mindent a hűtőben, főzni is csak kókuszsírral főzök, csak teljes kiörlésű kenyér, ha eszem, akkor is csak ezt. Rizstejet iszom, tehát tényleg mindenre megpróbálok nagyon-nagyon odafigyelni. 3 hétig, aztán utána meglátjuk, lehet, hogy nagyon rákattanok, és végül aztán így fogok étkezni egész életemben. Jó. És egyébként te szoktál fitness terembe járni? Nyilván szoktál, viszont csoportos órákat szoktál ellátogatni esetleg? Igen, konditerembe járok, egy személyi edzővel edzek most már több mint 4 hónapja, elég rendszeresen, heti 4-5 alkalommal, amikor időm engedi. És mellette minden héten egyszer beiktatok, vagy egy TRX órát, vagy a másik nagy kedvencem, a pole dance, amire most elkezdtem nagyon aktívan járni. Picit most ez látszik is a csuklómon, mert meghúzódott pont a tegnapi órán, de kedden úgy is megyek újra, úgyhogy majd addigra helyre jön. Úgyhogy mindig nagyon-nagyon sok edzésre járok. Számítottál akkor a tömegre, ami most a színpad előtt gyakorlatilag egy falatnyi helyet nem lehet találni?
Nagyon durva, én még nem voltam korábban a Fit Balance rendezvényén, és az, ami így fogadott, tehát én úgy jöttem, hogy úristen, ezt is ki akarom próbálni, úristen, hát ilyet még nem is láttam, ez micsoda, na, ezt is ki akarom próbálni. Rengetegen vannak, és nagyon-nagyon jó dolgok vannak, amiket érdemes kipróbálni, úgyhogy én direkt hoztam edzőcuccot, úgyhogy valószínűleg délutára itt maradok. 5 órakor tudom, hogy van egy TRX órám, az biztos. Rista, krumplit, ilyeneket, azokat teljesen kiiktattam az életemből, nem eszek kenyeret, nem eszek tésztát, úgyhogy kicsit ez a paleotik táplálkozás, nekem ez nagyon, nagyon bejött, és nagyon könnyen tudom vele tartani a súlyomat. Ez a helyzet a táplálkozással és a mozgással. Mozgok. Hát most éppen próbaidőszakom van, és most csak heti 3-szor tudok elmenni, de amikor el tudok menni, akkor sietek. Több mint 2,5 éve foglalkozom testépítéssel. Idén el fogok indulni az FBB Magyar Bajnokságon. Múlt héten voltam már egy előválogatón, úgyhogy megéreztem a színpadot. Le voltam barnítva, úgyhogy foglalkozom ezzel, és próbálom képviselni azt, hogy mindenki, aki eddig nem sportolt, sportoljon, mert úgy gondolom, hogy az életminőség javítás az nagyon fontos. Mennyire állt eddig távol tőled ez a világ, vagy mennyire hozott új dolgokat, amik megtetszettek? Én ugye labdarúgó voltam, profi labdarúgó, de ez egy teljesen más közeg és más sportág. Én azt gondolom, hogy mindenki számára nagyon fontos, hogy amikor akár volt sportoló volt, vagy akár privát szférában él, a sportot be kell építeni a mindennapjainkban. Én azt érzem, hogy amióta a privát életben úgymond dolgozom, és mellette be van építve a sport, sokkal kitartóbb vagyok, sokkal jobban bírom a terhelést, nem vagyok olyan fáradékony, és adott esetben mondom, amit én hirdetek, hogy az életminőségem az folyamatosan javul. Tudom ajánlani, hogy ott lent is lehet ám mozogni egy kicsit, vagy ez abszolút esélytelen? Fogok mozogni, a TRX-et ki fogom próbálni, TRX-ezni szoktam, és itt ilyen közegben, ilyen hangzavarban, ilyen zenére, ilyen stábbal dolgozni azért nagyon jó, hogy TRX-ezni fogok. 11 éve foglalkozom a fitnesszel, és a tavalyi évemet mondhatom a legsikeresebbnek, hiszen minden nemzetközi és hazai versenyen, ahol elindultam, sikerült megnyernem. Mind junior kategóriába és mind felnőtt kategóriába. Decemberben lesz megrendezve itthon Magyarországon a junior és a masters világbajnokság, és most jelenleg erre készülök. Mindenképpen abban különleges a gasztrójá, hogy nyilván ugye szénhidrát csökkentett és rosttal dúsított liszttel, zsírégető liszttel dolgoznak. Hát ez nekem abszolút szimpatikus volt, amikor ezt meghallottam, hogy lehet szénhidrátban gazdag ételeket is enni. Annyiban másabb a Fit Balance menüsor, hogy a Gastroyal cégen belül, hogy teljesen úgy vannak összekombinálva az ételek, hogy akár sportolók, akár egy életmódváltás megkezdő ember is könnyen tudjon boldogulni és könnyen tudjon választani. Most indult el a bajnokok étrendje. Ezt most kóstolom, próbálgatom ezeket az ételeket. Ennek az a lényege, hogy 50 g szénhidrátot tartalmaz, hogy nagyon alacsony a szénhidrát tartalma, és hát erre próbálok odafigyelni, hogy alacsony szénhidrát tartalmú ételeket fogyasztok, és nagyon sok fehérjét. 2009-ben fogtam bele ugye egy életmódváltásba, amit mondtok úgy, hogy sikeres, és azóta is tudom tartani. Akkor ugye itt a Fit Balance rendezvény keretein belül elkezdtem egy teljes körű test tömegindex mérést, vércukorszint mérést, és eléggé megdöbbentőek voltak az adatok, nem nagyon tetszettek nekem, úgyhogy akkor kezdtem egy életmódváltást, és odafigyelek ugye a hétköznapi életben, főként arra nyilván, hogy csirkét, fehér húst, zöldséget, gyümölcsöt egyek főként, és inkább csökkentettem a szénhidrátot, de emellett pedig a futás lett a nagy szerelmem, úgyhogy futok legfőképpen. Az a jó a Fit Balance-on is, hogy igazából, hogyha valakinek nem teljesen tudatos a sporttal kapcsolatos ismerete, vagy nem igazán tudja azt, hogy mivel szeretne foglalkozni a sportkeretein belül, akkor itt rengeteg olyan sportág van, amit ki lehet próbálni. Én leginkább a futás mellett mondjuk power bétezni szoktam, ami szintén ilyen saját súlyjal való vibrációs edzés, de szerintem mindenki meg tudja találni ezt a dolgot. Én nagyon élvezem a sportot, nem csak azért, mert kikapcsol, hanem nyilván formálja is a testet. Kardiozni szoktam, utána a súlyzós edzéseket végzek. Nagyon ritkán futok, és most szeretném kipróbálni a TRX-et, a funkcionális tréninget.
Persze minden évben ki szoktam próbálni az új dolgokat, de most a TRX volt egyébként Bonsoron, nagyon-nagyon kemény edzés. Tavaly aztán a Kengo volt, ami szintén ilyen nagy szerelem lett. Egyébként egy-két év múlva el szoktam látogatni évközben is, hogyha nem tudok futni éppen. Sziasztok! Mesélnétek a Ripple Akadémiáról néhány szóban. Sziasztok! Igen, már 4 éve megalakultunk, több mint 100 tanítványunk van, és egy olyan képzést találtunk ki, ami egy kicsit a sport és a művészet keveréke, egy elég extrém dolog, hiszen itt az adrenalin az egyik főszereplő, nálunk rajtunk kívül persze. Életkortól ez független, vagy mi a korhat? Természetesen csak egy alsó korhatárunk van össze-vissza, ami 8 év, tehát 8 éves kortól 99 éves korig ajánljuk mindenkinek, bátran ki lehet próbálni eljönni, az első alkalom ingyenes, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon szeretettel várunk. Nagyon érdekes, ugyanis tényleg mindenféle fajta ember kell jön hozzánk, ugyanálunk nincs alapkövetelmény, tehát nem kell, hogy tudjál bármiféle akrobatikát ahhoz, hogy ebből tovább lépessél. Egy néni bakacsnistázik, és 63 éves, és ő szaltozni akar, úgyhogy fél éve nálunk ragadt, és fél éve szaltozgat, most már hátraszaltónál tart, de marha jó, hogy ilyenek is vannak. Tehát ez nem feltétlenül kell, hogy effektív artistává váljon valaki, csak sportnak tekinti, az is tökéletes. Hát itt most ugye a Milánál is szintén együtt vagyunk a Fit Balance-szal, igaz, mi itt a külső régióban vagyunk, de hát ez valamilyen szinten szerencsés is, hiszen itt vagyunk kint a friss levegőn, mai nap gyönyörű volt, és természetesen még az egyéb betévedő látogatók is kipróbálhatják, tehát természetesen, mint általában nálunk, az első alkalom az ingyenes. Kis challenge, ahol az a feladat, hogy 40 darab kitörést kell csinálni egy kis ajándékért cserébe. 40 darab szabályos kitörést. Az emberek szeretik, ha motiválva vannak valamiért, és igazából mindenki örömmel teszi. Kapnak egy ilyen sékert, illetve kapnak egy ultralossz egyedagos ilyen kis fehérje turmixot. Itt vagyunk a Fit Balance-on a nagy teremben, és elég hátra nézni, zumba őrület ezerrel. Szia Port Alexandra! Milyen oktatókat láthatunk most a színpadon? Szia! Ebben a 60 percben 15 megyéből plusz Budapestről közel olyan 120 oktató lép színpadra. Az volt a célunk, hogy összefogjuk országos szinten a zumba oktatókat, és hát ez most sikerült. Hogyan oldható? 120-an nem férnek el a színpadon. Hogyan oldjátok meg? Gyakorlatilag dalonként cserélődnek az oktatók. Körülbelül olyan 10 oktató van. Hogy te nem vagy most a színpadon? Hát én most nekem az a feladatom, hogy őket koordináljam gyakorlatilag. Illetve azt engedjétek meg, hogy elmondjam, hogy én ezt nem én voltam eredetileg ennek a feladatnak a koordinátora, hanem Sinkó Tamás, akit augusztusban elvesztettünk, és most az ő álmát valósítjuk meg ezzel. Azt szerette volna, hogy az országos szinten a zumba oktatók összefogjanak. Mit gondolsz arról a hatalmas tömegről, akik még így este 6 óra tájékában is itt vannak, gyakorlatilag egy egész napos rendezvény után? Fantasztikus! Folyamatosan ráz a hideg egyébként, annyira jó, és olyan hangulat van, őrület, annyira jó, hogy eljöttek ilyen sokan. Szia!
Szia, azt szeretném kérdezni, te most jöttél le a színpadról, itt vagyunk a backstage-ben, ahogy az látszódik. Nem valami fitnesses környezet, létrákkal vagyunk körülvéve, szóval hogy érezted magad a színpadon? Nagyon jól éreztem magam, bár először egy kicsit izgultam, aztán feloldódtam szerencsére, meg az edzőm folyamatosan instrukciókat adott lentről, szóval jó volt. Te most voltál minősítő versenyen, bikini fitness modell szeretnél lenni, jól tudom? Igen. Mikor határoztad el, hogy ennyire elkezdesz foglalkozni a konditeremben járással? Hát olyan 6 hónapja, de a szívhez csak július közepe óta járok. És mennyi erőbedobást jelent, hogy így néz ki 6 hónap alatt? Hát előtte nagyon sokat edzettem otthon, de azért most így az utolsó hónapokban is nagyon kemények az edzések, és a diéta is az. Pont ezt akartam kérdezni, neked melyik diéta vált be? Nekem a vércsoportdiéta, pluszban még ugye a szokásos, a sali, meg fehér húsok, leginkább csirke, hal, és úgy a szénhidrátból mondjuk egy kicsit zabtehely vagy zabkorpa, és így ez. Tudtad, hogy kik lesznek a mezőnyben melletted? Nem tudtam semmit. És akkor a következő kérdés ebből adódik, mit gondolsz a lányokról? Hogy gondolod, van esélyed? Úgy gondolom, hogy van esélyem, de nagyon szépek a lányok, a többiek is. Ismét itt vagyunk a kulisszák mögött, kit üdvözölhetek, szia! Jakab József. Te, ha jól tudom, minősítő kategóriában indultál, pontosabb részleteket elmondasz nekünk? Hát itt végül is csak a testnek az arányait nézik, itt végül is azt pontozzák, hogy tényleg az izmoltságot, végül is, hogy milyen arányban vannak a test különböző pontjai. Hányan voltatok? Hát nem néztem, mert igazából izgultam, meg azért bennem volt a druk, de szerintem olyan 8-9-en körülbelül. És hogy érzed a mezőnyben? Milyen teljesítményt tudtál nyújtani? Hát igazából nem volt időm végignézni az ellenfeleket, de szerintem olyan középtájt, szerintem ezüst minősítés, nem tudom, majd kiderül. És akkor, hogyha most mondjuk jó minősítéssel szerepelsz, az mit fog jelenteni a későbbiekben számodra? Ez csak egy képet mutat arról, hogy tényleg milyenek az arányaim, és akkor a későbbiekben majd a felkészülést így fogom majd folytatni. Tehát akkor szeretnél mondjuk valamilyen kategóriában, felsőbb kategóriában elindulni? Mondjuk, ki van nézve már valamelyik? Így van, ez attól függ majd, hogy milyen súlycsoportban leszek, úgyhogy ez majd a jövő kérdése. A kiállítás végén vagyunk már, a Fit Balance lassan-lassan véget ér ebben a csarnokban, viszont Pozsonyi Zsoltot most sikerült elkapnom. TRX edzőként, funkcionális tréning edzőként mi volt a tapasztalatod? Nem tudtalak elkapni napközben, mert láttam, hogy folyamatosan voltak itt vendégek. Hát a szokásos pörgés volt, amit most már évek óta megszokhattunk, úgyhogy azon, hogy nagyon jók a tapasztalatok. Az emberek arcát látva nagyon élvezték az órákat, ugye minden órán 2-3-szoros túljelentkezés volt, ebből voltak is azért problémák. Már bejött, aki várólistás volt, köze 2 percben jött, aki viszont befért volna rendesen, de azért mindig valahogy megoldottuk, úgyhogy reméljük, hogy azért senki nem ment úgy haza, hogy csalódott esetleg abban, amit itt kapott. Illetve bemutattuk a Rip Trainert, ez a TRX-nek az új fejlesztése volt, egy nagyon jó és nagyon újfajta edzésmódszer, szintén a funkcionális tréninghez kötődően. Úgyhogy én azt mondom, hogy nagyon jól debütált, emberek megszenvedtek vele, de láthatóan nagyon élvezték, úgyhogy abból több órát is tartottunk, ugye kint mentek a bootcamp edzések, szabadtéren itt pedig vagy a TRX, vagy pedig a funkcionális tréning köredzés órák, úgyhogy én azt mondom, hogy egy sikeres rendezvényt zártunk, reméljük, hogy a vendégek is jól érezték magukat. Én ebben biztos vagyok, és egyébként mi volt a jellemző, férfiak vagy nők jelentkeztek? Én azt gondolom, hogy fele-fele talán mondhatjuk, úgyhogy a csajok is rendkívüli módon pörögtek és jelen voltak, és tényleg nagyon sokan voltak, úgyhogy a srácok küzdöttek a Rip Trainerrel, meg a TRX-es gyakorlatokkal, úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon jól ez egy picit keményebb edzésmódszer, de láthatóan a csajok fel is tudtunk vele nyitni most már az évek alatt. Úgyhogy én azt mondom, hogy nagyon, nagyon jók a tapasztalatok, és nagyjából az arány az ilyen fele-fele volt. Hogy lehet végigbírni egy egész rendezvényt edzősködéssel? Úgyhogy kellenek jó kollégák, akik besegítenek, és nem minden edzést én tartok.
ez még egy két évvel ezelőtt úgy volt, hogy mondjuk én 4-5 edzést tartottam a végére, azt se tudtam, hogy a külvilág hol van és kikivel van, viszont itt most már beosztuk, és van egy pro teamünk a TRX-nél, és nagyon jó edzők, akik vidéken, Budapesten tartanak szintén csoportos foglalkozásokat, ők is beszállnak és ilyenkor tartanak, úgyhogy ez azért is jó, mert több impulzus kapnak a vendégek, tehát nem mindig ugyanaz az edző, mindenki egy kicsit máshogy nyúl az eszközhöz, a módszerhez, na végére már egy picit nehezen beszélek, úgyhogy én azért bírom, nagyon jók a kollégák szerencsére, úgyhogy ez egy nagyon komoly csapatmunka, és ezért is lehet sikeres.